Ai, será, baba? Jó reggelt! Az itt a másos sekerső. Jó reggelt, te sem csinálja szerelmem kávét, Isten, hajamat is meg kell mostani. Hát már ide van. Csinálsz egy kávét? Csinálok egy kávét. Matulat. Olyan hideg van kint az, hogy... Tiszta hideg van kint. Most mi a bajom? Leszakad a hátam. Úgy... Fáj a hátam. Hát alapból nem fogok főzni. Alapból nem főzött, ne haragudjál meg. Hát miért? Hát azt is meg kell, mert küldtél, van semmi baja nincsen. Ami ott van, Rolanda, fagyasztóba azt kell megcsinálni. Nem hallok semmit, mert a mikrofon. Hát jó, ez ilyen. Ez ilyen. Este mikor aludtál? Micsoda? Este mikor aludtál? 11, éjfél. Úgy kellett szólnom hajnali kettőkor, hogy kapcsold már ki a tévét, mert nem bírok aludni. Hát jó, csak én meg nem tudok tévére aludni ám. Azért a másikra is kéne gondolnod. Hát jó, de azért a másikra is kéne gondolnod. Ezért nem tudom magamat kipihenni. Mert te hajnali kettőig, háromig nézed bazd meg a tévét. Én sem tudom magamat kipihenni. Ez egy nagyon rossz szokás. Az is mi a? Az hagyjad ott. Tányérok, ételek. Jó, és akkor mi? Megőrülök. Ki ez a palite? Jó, jaj, szerelem. Úristen, ez a hajkos. Direkt annyit csináltam este, hogy ezt pont megettük. Direkt meghagytam, akkor ezt meg se ettük. Úristen, semmi erőm, se hajat most, se hajat köste, de muszáj vagyok. Ah, nagyon durva. Megyünk, Ciki, kávészere? Megyünk, igen, ja. Kávé. Na, meddig tartson már? Jó van már, ne sürgessé már, föl se ébredtem még a sürget. Hát jó van, jó, kelljél föl, mert már 8 óra múlt. Jó, igen, ne sürgessé, jó? Köszönöm szépen. Ez nem az a... Hideg van ki nagyon. Igen. Ez nem az a, ez a 8 óra munka, 8 óra példa és 8 óra szórakozás. Jó, hát ez ilyen. Ne sürgess. Menjünk kávézni. Menjünk cigi. Hideg van. Hideg van, hozom azt a kávét. Jaj, csukd be, mert megfagyunk. Hallod? Kifagyasztod a szobát? 8 óra, mi a fasz? Kifagyasztod szerelmem a szobát? De nem bűcsém, még fő se keltem. Ha kifagyasztod az életemet? Nem zavar, fő se kelsz. Én szeretem reggel, a nyugalom, a csöndet, jó, van, nyugalom. Kávé, cigi. Te meg rendes hőbolygatod az életemet. Jó van, valami. Nyugalom. Fiatal ember vagy, azt nyugalmat akarsz. Majd lesz nyugalmad, hát mikor eljön a maga ideje. Már... Szerelmem. Inkább azt beszéljük, hogy mi legyen a mai nappal. Mondom, ne adj ennyi információt. Hagyj szívem a cím. Tudik a bolond ember. Te nagyon bolond vagy. Szeretem. Tettél bele a kávéba a tejet? Mert szerinted tejet raktam bele? Én vízzel szoktam. Fúj. Na meglátszik, hogy ócska vagy. A kávé úgy a finom, ha krémes. Krémes. Tejjel kell. Én tejjel szeretem. De jó, megiszom hát így is. Hogy csinálsz magadnak? Nagyon vicces vagy. Hallod? Képzeld el a fülem, ahogy bekented a krémmel. Pont most néztem. Nem fáj annyira. Többször kell. Nézd meg a fülcipom. Többször kell kenni. Ja, mondtam, hogy jó az a krém. Gyulladás szívja, lelátod? Valami történik a fülemmel? Az agyadat kéne már leszívni. De most komolyan. Történik valami? Szívja le a gyulladást a krém? Persze, hogy szívja le. Hú, nagyon fel kell öltözni, aki megy az ember az utcára. Hideg van nagyon amúgy. Fú, a kocsiba csak úgy ezerre nyomom a fűtést. Jó, hát azért ne annyira, mert megfulladok a melegtől. Inkább fulladjak meg a melegtől, mint hogy megfagyjak.
Tudod, milyen mondtam, rossz, amikor a kormány meg kell fognom, az fülyék hideg? Azért mondtam, hogy én ma nem főzök. Ott a pörkölt, tésztát kell kifőzni. Mi három napig a pörköltöt eszem? Hát nem, majd kidobom a jó pörköltet. Ja, mert még hogy maradt? Hát persze, pörkölt van még. Sok maradt? Már elég. Ennyi. Hagyd már kávét, hát... Hát ott van, igen. Annyira fogod azt a kávét, és annyira szorítod a porrat, hogy eltörik mindjárt. Az a lényeg, ki vagyok száradni. Az a lényeg, szerelmem, hogy nekem beköföstenem a hajamat. Festeni, megyek, nem föstenek. Megyek pislantani, aztán utána nagy nehezen ráveszem magam, befestem a hajam, megmosom a hajam, megszárítom, stb. Hallom? Hányni húzatokat is át kell húzni. Jó, van-e pörges tengem, akkor a lengem. Hát ezek egy alapvető dolgok. Jó. Akkor majd megcsinálod. Muszáj, szerelmem. Van nekem más dolgok is. Milyen dolgod van? Az van, te ne foglalkozz. Na most már pillanat, hagyd cigizek, hagyd kávézek, hagyd hallgassam a város nagy zaját. Ki van mindenhol van? Hát azért, mert csend van. Tudod, hova mennék el? Tudod, hova mennék-e? Valahová kéne menni hétvégén. Hallod? Ma kezdődik Péntek van ám. Siófokon, egészen vasárnapig halfesztivál. Jó, van, nem szeretem a halat. De nem azért, maga fesztivál lesz. Nem szeretem annyira a fesztivál. Na mindjárt fesztiválozok én itt. Annyira nem szeretem a fesztivált. De én meg szeretem a halfesztivált, mert ezt tudok enni jó kis halászni. Jó, meddig tart? 17. Na, 15-től akkor, 17. Jó, akkor van bőven idő. Te mondtad, hogy hétvégén akarsz menni valóval, akkor... Ma még csak péntek van róla. És? Ma még csak péntek van. Hú, de hideg van, én bementem szerintem. Hát menjél. Jó, de nagyon hideg van, megfagyok. Na, de nem kell százszor elmondani, hogy hideg van, én is érzem. Egy tárok. Úgy fel vannak költözve az emberek, úgy fel vannak költözve az emberek, mint ha már esne a hó. Egy nagyon nagy poplerájos ember vagy. Mondom, máma, itt ezeket is le kell húzni. Ne pörögjél már, kororéke. Le kell húzni. Jó, ne pörögjél már. Hallod? Kororéke. Hát nem korra reggel pörgök, csak vannak alapvető dolgok, amit meg kell csinálni. Most ennyire egyszerű. Azt mondja, hogy még megeszed azt a banánt? Nem, már bele van rohadva az acskóba. Nem, de ezt is ki kell. Azt ne dob ki, majd én ezt megeszem, jó? Minden ki kell innen dobálni, ne haragudjál meg, jó? Légy szíves. Hallom, a szekrényen is mi az? Hagyjad úgy, jó. Szana, széjjel, mi? Jó ez így, hagyjad. Jönnek a vendégek, aztán... Ez az én polcom, ez hagyjad így, hogy van. Hát de Roland, szokni félre dobva. Ott a szárítón, a sok ruha, az nem ruhaszárító ám. Most ez ruhaszárító, de nem ruhatartó. Ó, Istenem. Minden összehajtom. Na, de akkor hajtogassál össze. Nem látod, mit csinálok? Hajtogatom, bazdmeg meg. Onnan, a tányért is, nézd! Jó van már! Nézd! Itt ki, nézd! Mi ez? Neked is annyi idő... Neked mi is ez? Neked is annyi izéd van, mint nekem. Én most hajtogatok. De Roland, ne haragudjál! És az mi a tudom adta? Az benne? A kamillám! Az a... Jössz ki öntöm! A kamilla! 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 Mennyi van olyan? A kamilla a red név. Roland, légy szíves! Kérlek! Az egész konyha fel van robbanva, az egész szoba fel van robbanva, innen is le kell teregetni majd. Jó? Légy szíves! Hogy néz ki ez a pulcsi? Mi, hogy néz ki az a pulóvár? Na mit csináltál ebben? Kiletes van. Az szép! Lejött róla, izé? Le. Ó! Ennyit ér a váramba. Na, ne az neked. Egész pulóver, a darabokra tépem mindjárt. Na neked, Szerbia. Na.
Mindjárt darabokra tépem az egész ruhát. Nem hiába az, hanem a francba. Jó van, nem érdekel. Én azt tudom, hogy a cipagabb jött meg. Azt hiszem, be fogok kaksizni. Hallod, nagyon büdösebb kívottál. Meghajtott a kávé. Úristenem. Hallod, nagyon fúj. De legalább adjam elég frissítőt. Nincsen, ott van a izé. Úristenem. Vagy meg rendes befingig. Rendes befingig volt. Két napja nem folytam. Hát jó, barát, de most így kíváncsi, hogy két napja nem folytam. Fú, van, de keveredik az Old Spice, ez a fing szakba, az meg. Istenem. Vagy meg, már főbasztad, elbasztad a napomat, főbasztál, kora reggel 4:09 van, bazd meg, és rendesen már belém hoztad az ideget. Hát nem visszam el. Hadd toljak már! Hagyjál már végén. Meg kell mosakodnom is minden. Kell csinálni tiszta vizet. Jó, majd csinálsz. Felmosáshoz. Légy szíves, ne pörgessé! Ne pörgessé! Mert minden nap ezt csinálod. Rendes pörgetsz, bazd meg. Még kell állandóan pörgetni. Pörgess magadat. Hát honnét tudja, miért? Nem, miért nincs bent WC-papír? Eltörölted a valagadra, vagy mi? Nem. Hát akkor... Amúgy van mi? Hát nem tudom, hát nézd meg, majd a WC-t, akkor majd kérsz, azt megnézed. Hát ez. És amúgy milyen a krém, jó? Jó, aha. Jó, oké, fú, de büdös van. Fú. Hallod? Rendes disznó szag van benne, disznó szag, hallod? Hogy tudsz ekkorákat izélni? Nyomni. Normálisan jön ki belőled ez a szék? Jó, de ne nyissál már rám! Normálisan jön ki belőled az a széklet? Igen. Most jön ki az egy heti. Úristen. Itt is össze kell pakolni, hát ami nem kell izé, tusfürdő, ezek a maradékok ki kell dobni. Majd majd elhasználom a... Jó van? Hallod? Most nem rosszbó. Mindent így... tudok másra nézni már. Hallod? Nem a vécén kéne énekelni, a színpadon. Hallod, nem rosszból szerelem ezt a zsinort. Elhagyult a szívem. Csupán be, mert büdös van. Imádom a rám. Úristenem. Imádom a rám neved. Nem akarok már te soha. De élete az élete. Csuk már be, jön ki a szarszad. Hú, de büdös! Normális vagy? Mindjárt bezárlak. Nem ám. Büdös? Hát eléggé büdös. Én nem vécézek ilyen büdöset. Ez már egy heti székle. Én nem tudom, hogy honnét jön belőled ilyen szag. Úristen. Nagyon komoly vagy. Befújtál!
fújtál. Nem, de szagolj be. De ahogy szagolod be. Na, hallod? Az egy heti kijött belőle. Jó, és kíváncsi a... Hát ez ilyen. Az egy heti kijött, hogy jöjjön, már éreztem. Hallod? Még egy cippantás. Még egy cippantás. Jaj, szerelem, utána kell mosnom a hajam, meg ilyesmi, meg mit tudom én. Érted? Hallod? Nézd meg! Ja, mindig, a moskógéta. Nézd meg, vakuljál meg! Most mit csinál? Ezt is ki kell mosni a fürdőt, láttörlőket. Itt mindent ki kell mosni. Inkább indítsd a mosógépet, mert tele van a ruhával. Tele van. A szárító van tele, ne okoskodjál, le kell azokat is pakolni. Akkor pakold le, légy szíves, jó? Pakold le, nézd meg, indítsd, ezeket el kell, hogy indítson. Hát de nehogy nekem a ruhát közé rakjad a izét. Mit? Hát ebben semmi, ezeket úgy szoktam, sötét. Mit okoskodsz? Ami nincsen pohár, hogy így öntöd? Így öntöm, igen. Ezt így kell, nem kell spórolni a mosószerre. Ha mit? Van még a boltban, ha? Van bőségesen. Hát most vagy tisztán mosok, vagy sehogy nem mosok, de az ágyhúzatokat is le kell húznom. Miért akarod lehúzni, most húztad át? Hát azért már pörködtes, meg ilyen hasonló. Hát nem mondta senki, hogy az ágyba egyé, azt pörködtesz le. De nem büszke lehetsz, hogy pörkölt szaftos takaróba alszol. Azt én megértem, hogy szaftos más, de azt mondta, hogy tiszta szaftos. Na. Na, Roland, tényleg. Szerelmem. Le kell húzni. Hetente egyszer le szoktuk húzni. Amit mint állni, hogy már fölítettem. Hallod? Ha nincs, csinálsz. De még szerencsét, már még van. Hallod? Tényleg, a viccet mindent félretéve. Mindjárt itt a karácsony és itt a Halloween. Karácsony, még csak október van. Itt még a... van vissza két hónap karácsonyi. Ne idegesítsé már. Halottak napja lesz nem sokára minden szentek. Itt a Halloween. Na, inkább azt izéljük majd, hogy Halloween-kor kifessük magunkat, hogy valamit csinálunk. Költözni. Minek költözöl be? Hát most ezt miért áruljam el? Azt nem fogom elárulni, életem szerelmem. Jó kis öblítő, lenorosan, maximalistásan. Hova öntöd? Ide szoktam. Úristenem! Ha miért dobba öntöd a izét? A zöblítőt? Mert oda öntöm, mert én mindig így szoktam. Ne okoskodjál, jó? A dobba öntöd a zöblítőt? A dobba is, meg ide is, meg oda is. És akkor mi van? Úristen. 90 fokra állítunk, mert ugye a fertőtlenítő hatás. És paf, minden van mosva. Megmosakszok. Itt a... Az üres dolgokat ki kéne dobálni. Hagyjad, majd elhasználom azokat. Az üres dolgokat. De most még te nyugni, hogy mosod az arcodat? Amúgy ez nem is értem. Én nem szoktam, én fürdésnél szoktam. Menjünk inkább kávézni. Menjünk. Hallod? Ezt meg kéne tölteni majd. Mivel akarod megtölteni? Vízzel? Ki van folyton? Normáltalan. Menjünk inkább cigiznél. Várjál, ne pörögjél, ne kicsim, ne pörögjél. Hát én? Hát te pörgettél fő kora reggel. Be kell vinnem a teli üveg, ez már kokkolinom. Kokolino. Tele van. Feltöltöttem. Már csak mosószert kell majd vennem. Hé, mit használsz? Kokolinót. Na. Na. Gyere, menjünk cigizni, kávézni. Cigim van. Hát ott van a izébe, a táskádba. Pénzt átutaltad már kicsit? Nem. Hát utald el. Thank you.
sok víz is minden van. Most egy ideig elég lesz ez a sok víz. Jó, de nem kell már berakni a hűtőbe vizet. Ja, tényleg, mert most ugye hidegek vannak, az most alagul. Hát most figyelj, ne haragudjál meg, 0 fokok vannak. 0 fokok. Azért lehet érezni. Neked reggel van még, de hogy is. Más már ébren van, megy dolgozni. Jó, hát az más. Én meg én vagyok. Én akkor kellek, amikor én akarok. Van még cigit? Van még egyszer. Most komoly? Tényleg. Ne üdvöltsél már. Hallod? Nincs értelme, hogy szívod ezt a szart. Nincs értelme. Én mondtam neked, hogy izé... Mi? Hogy visszaszokok a rendet. De ne szokjál vissza, Roland, mert nekem egy csomag dohány 4 napig elég. Neked nem lesz elég. Mert te 40-50 szálakat elszívsz. Nem lesz elég. 40-50 szálakat? Mindig ja, és ráadásul úgy köhögsz majd megint tőle, mint az állat. Lehet, hogy nem most, de utána megint köhögni fogsz. És nem jobb, hogy nem köhögsz? Hát jó. Ugye? Ne, te maradj enne a szarnál, csak oszd be. Kibírod azt a napi egy doboz cigit, nem? Ne, mennek a libákat. Varkacsák. De nem kibírod? Hallgassz. Egy dobozba 20 szállal. Már csak hallgassam, már tök jó, hogy csiperegnek. Csiperegsz, te is libéltem. Úgy hápognak a kocsák, mint te. Jó húsleves csirkelábban. Jó sok csirkelábban. Az viszont megenném. Jó volt, csókolja. A legfinomabb. A legfinomabb és a legegészségesebb. Utána lehet nézni, hogy a csirkeláb, hogy mennyi kollagén van. Maga a csontoknak milyen tápanyagot ad, meg minden. Miért? Csontot is megeszed? Nem. A csirkeláb maga a csontozatodnak is jó, egészséges. Nem utána néztem. Nem a csontját? Nem, csak a bőrt cupákolom le róla, meg ami van rajta. Mit csinálsz? Azt szedem le, cupákolom le. A csirkeláb az egészséges, nézzél már utána. Aki azt mondja, hogy nem egészséges, az buta, az nézzen utána. Hát persze, szakorvosok megmondják. A csirkeláb a legegészségesebb. Igen, ha fogyasztod, legalább heti egyszer fogyasztod, tök mindegy, hogy húslevesbe, pörköltbe vagy bármibe, gyakorlatilag olyan kollagén termel a bőrödnek, fiatalosít, meg minden. Te alapból fiatal vagy. Meg a csontoknak, a csontokat erősít. Nekem már ja. A csontozatom szép babakörömban. Várjál, meg az ízületeknek is megoljon. Ha nézzél utána, hülye ember. Ha nézzél utána. Jó, mondj utána. Ha nem hazudok. Ha nem hazudok. És képzeld el, én úgy tervezem a Halloween-t, hogy föl fogom díszíteni a lakást, és be fogunk költözni. Vannak már a MERS-ben ilyen tök jó ilyen villogók, tudod? Ezek a villogók, tudod, ezek a meg ez a tökök. Az a tök villogó, nem? Az azért. Nem tudom, hogy szokott villogni. Na jó, fú, de kemény lesz most nekiállni, hajat festeni, meg minden, fú, de utálok. A felmosni meg, mit tudom én? Egyet kérek tőle szerelem, nem tudok érni. Sorba mindent, jó? Esen csináld meg a hajadat. Hallod, most keltem föl, azt mindjárt azt veszem észre, hogy este 5 óra. Hát ilyen gyorsan forog. Utána meg már nem lesz kedvem, meg megint húzom a hajfestést, vagy hogy? Nem, sorba mindent. Keverj be a festéket, fest be a hajadat, majd, pont. Jó, majd én megoldom. Azt a részét már megoldom, jó? Ne okoskodjál. Mindig okoskodsz. Nagyon hideg van. Hát akkor menjél be. Keverd a festéket, meg minden. Megyek is. Hello, szia! Kocsilám van még? Ott van még a parkolóba. Na, Isten. Elő kell keresnem a fül. Kesztyű, fültakaró, mindent elő kell ott keresnem. Hát persze. De ezeket a MERS-be vettek? Ez alapból kell rám. Mi az mi? Ez ilyen zacsi.
Ez jó is, veszek is majd még, mert ebben nem vettem sokat, de még ott van. Magadnak kell vinni, hogy mit tettem? Igen. Na, ott van, meg tudod kötni a... Hát a Zsanetra is így kötöttem, amikor most tettem a haját. Ami szerinted fog? Ez ilyen hosszú. Látod? Mit csinálom találnod? Ez én tudom, hogy hogy van, ne okoskodjál már. Emeld meg a hajam. Emeld meg a kurva hajat. Na, ugye ennek az a lényege, hogy én ezt így bekössem. Igen. Látod? És amikor be van így kötve, mert igen, ugye ez izé, hogy ne legyen... Igen, és ez így van. Igen, így, de itt hátul igazítsd be. Hát ez biztos, hogy nem. Mondom, hogy így van. Takard már el. Látod, ez így van. És egy kettő fog... van benne. Hát azért néztem. Na, ezt föl kell venni. Hátamnál van igazítva. Mert az a lényege itt is. Látod, hogy a haj, mikor rálóg, akkor ott ne jöjjön. Elvileg jó. Na, jó. Hát megvan minden, hát a maga helye. Meg van ideje. Kőzet fogod magadat? Vagy mit csinálsz? Hát, ez egy alap dolog, hogy felzacskózom magam. De ez jó, ilyet kell még vennem a MERS-be. Mert amikor festem a hajat, akkor nem mindegy, hogy a ruhám is, meg a nyakam is, meg mindenem csupa egy merő festék. Így meg nem. Hát persze. De sok mindenről nem tud. Ez fodrász kellékes. Ez fodrász kellékes. Sapkát is vettek? Nincsen, sapka nincsen náluk. Kettőt vettem, fülbeédőt vettem. Hát oda fülemre ezt rá kell cuppantanom. Mit kínom találnak? Van itt? Hát elég hova rakott fel a fületre? Hát jó, feszítjét se kevertet. Nem, csak azért kíváncsi vagyok rá, hogy milyen ez a fülvédő. Ha mi ez? Hát ez ilyen idős. Ha mi ez te? Úgy a fületre, úgy. Hogy? Úgy, hogy fogod. Így rá kell. Ja, az telibe így? Telibe rá tudod rakni. Kőzacskózod ám magadat. Hát az hogy? Hát hogy? Így, ha rá sem megy a fülemre. Ha miért? Így. Hallod, úgy nézek ki, mint az ótre. Így. Úgy. Ez így van, és ez nem jön le? Ez nem jön le. Ez kell, mert nem szeretném, hogy festékes legyen a fülcimpom, mert az mindig korom fekete szokott lenni, és azért az úgy kemény. Ó, fülem van. Egy fület sincs. Amúgy fület van, még fület sincs. Gyere már, segíts már! Na mit segítsek? Hogy a faszomba kell ezt feltenni, Roland? Add már ide. Hát de segítsél már, légy szíves, valamiben legalább. Add már ide! Ááááá! Úristenem, meg a fület nem esetben... teszed? Na, az a lényeg a fülem. De ne törd el a fülem! Ez így van. Rátetted a fülemre, te szerencsétlen. Hát így, hát. Biztos, hogy jó. Ez ennek az a lényege, hogy védje itt a fület. Csak normálisan, mert te aztán nem tudsz semmit, se olyan béna vagy. Jó, jó, ne magyarázz el. Így. A fülre kell rátenni. Jó, a fül, menj már arra. Vagy nézzem meg magamat. Úgy. Ennek ez a lényege. Fönn van a fülön. Így, né. És akkor most fogom és szépen kifogom. És úgy a hajam meg ilyenek. Ennyi. Jó, ezt az egy parat elmosom. Jó. Itt is milyen dzsúva van, Roland. Föl a kesztyű, lesz csű. Jó,
és te addig mit csinál? Hát én addig mit csinálok? Telefonozok. Hát mert csak ahhoz értesz. Hát miért mit csináljak? Mit csinálok, mint érzem az ügyeimnek. Jól Istenem. Mint érzem az ügyeimnek. Én meg fogom, befestem a hajamat szépen. Azt jó éjszakát. Kikeverem a hajfestéket. Az szevasz tavasz. Most legalább jó felfrissül a fejbőröm. Mi? Hova hiszol már annyi kávét? Elő kicsit több lett, mint amennyi. Fekete? Fekete a hajfesték? Nem ám vöröset vettél, rendeltél nekem. Hát mi van ráírva? Várjál! Black. Intenzív black. Mondom, intenzív black! Na most mi ürült ezt? Te sem tudod. Na. Hát mindig okoskodsz. Hát mielőtt meg... Jaj, itt róla lila. Ez nem szokott lila lenni. Lehet összekeverték. Nem barna szokott lenni? De! Ahogy itt összekeverték a festéket, véletlenül a gép, azt lila lesz a hajad. Na hát akkor egyből kap a roham. Nem, ott van már barnul. Te hol láttad, hogy ott barnul, nem? Nem tudom, elég furcsa szám van. Úgy nem tudom ezt sem megizélni. Annyira be van szorulva ez a mikrónak a gombja. Ez mondja, hogy mikrohullámsütő. Nagyon gáz vagyám, nem mondták még. Ne belenyomjak, neki fele nyomd. Ne asszonykodjál, adott malac. Röfögjék. Csinálj így. Jaj, hány ingerem van? Lehet az, hogy ne édesül. Hát egyéb, bazd meg. Le kell vannak semmi, mert semmi lücsit van. Dehogy nem, ott vannak benne a fagyasztóban az izék. Mi? A Mirelli cuccok. Mondom? Zombírslis. De én nem olyan gondoltam. Az a virslis. Szalonna, szalonkák. Ott a szalonka. Paradicsom, paprika. Ott a jó virslis izé. Mi a neve? Baguette vagy mi az? Virslis táska. Na, az is tök finom. Én most nem fogok sütögetni. Én most jó szalonkát akarok enni. Ott vannak a pizzák, minden. Milyen pizza? Nincs is pizza. Elfogyott, mert meg is etted. Hát főzabáltuk. Te zabáltad föl. Hát ne fogd már rám. Na ezért szeretem ezt a hajfestéket, mert ebben jó sok van. Ez az, hogy már barnul el? Hát muszáj neki, hogy elbarnulja. Látod? Én ezt azért szeretem, mert a boltikba ilyen pici, és hallod, látod, a Zsanettnak nem volt elég a fejére a hajfesték. De ez a lányval, ez jó? Ez jó? Hát én azért mondtam neki, hogy miért nem ilyet rendel. Ha már samponba is ezt használja. Samponba vett, nem? Aha, azt használja. Azért mondtam neki, hogy vegyen ilyen, sokkal praktikusabb, mert sokkal több van benne. Kitesz kettőt, két dobozza. Hát az fényes való. Ja, és minőségben is másabb. Mert ugye a Rivalnek ilyen fényesé, dúse teszi a hajat, meg elég tartós is, ha úgy vesszük. Úgyhogy... Hát milyen sokáig jó, hát én havonta, két havonta, attól függ, hogy milyen gyorsan nő le. De szerintem simán két havonta, két... Hú, már nem emlékszem rá. Két hónapja? Hát biztos nem múlt hónapban festettem. Hát mivel ugye ez hajnövesztős is, elég gyorsan lenő. Az a baj. És ugye amikor már látom, hogy lenő, akkor szoktam festeni. Úgyhogy hát inkább havonta festem. Ha a tutira akarok menni, akkor havonta festem. Mert akkor marad meg szép intenzíven feketén a hajam, nem az, hogy itt az őszhajszálak látszódnak, de undorító. Szépen kikevertem életem.
simára, krémesre. Gyere, hagyd fessem be a szakállat. Gyere, befestem a izédat. A szemöldököt. Egyből befogja. Hallod, ez se perc alatt befogja. Rájvel. Jó. Hallod? Szépen befestem a hajam, ez most egy jó pár időt igényben fog venni. Na, jó. Unatkozom? Mennyit csináld a dolgodat? Hát csinálom, hát de nem tudom, kivel beszélgetsz. Hát neked beszélek. Jó, hát én kivoltam kávézni. Fél, én fogom most befestem a hajamat, aztán jó érzakát. Arra jöttem be, hogy kivel beszélgetsz. Tényleg le kell húzni az ágyneműbudatokat, fel kell mosni, tiszta vizet kell csinálni. Jó van, esetleg csináld meg a hajadat, fess be. Utald át a pénzt, légy szíves. Jó, majd átutalom. Jó, szerelmem. Jaj, de szép fekete lesz a hajcsim. Jaj, de jó. Le kell mennem ide kenyeret, meg egy kis omlét. Szalonnát akarok el. És most mit csináljak vele? Lehet csinálok egy tojását. Rólad mondtam valamit az előbb. Mit mondtál az előbb? Utald át. Jó, majd átutam. Te fesd a hajadat. Én fest, de te nem velem foglalkozzál. Stb. Etc. Tehát miért velem foglalkozol? Én csinálom a saját kis dolgomat. Te is csináld a kis saját dolgodat. Nem velem kell foglalkoznod. Látod, én mosok, hajat festek, mindent csinálok közben. Figyeld, a hit az remény szül. Azt tudtad? Aha. A hit fazon. Na? Mondtad, ahol... Szép fekete lesz a hajam? Ahonnét tudjam, hát még tiszta krémes. Hát igen, hát nem látod, hogy szívja be fel, ahogy feketül el? Ez nem porszívó szívja be. Nézd, szerelmem. Ezért szeretem, látod, a Rijverbe rákenem, és egyből fekete. Tehát intenzíven. Nézd, intenzív és eltakar. Figyeld, és akkor csak így ennyit csinálok. Csak így beleívódik a fejbörödbe? Hát, ezt még majd részletesen át kell. Csak ilyenkor felületesen még bele szoktam kenni, és hogy a tutira megyek. Ilyenkor mindig látod, és akkor nézem, milyen szép fekete. Na most még a szádat csicserítenek. Ez nálad ilyen megszokás, hogy csicserítesz, vagy? Nem tudom, mi a bajom. Gyere, csicseríts itt alakra. Na, fejezd be. Nézd, most kellettünk föl, az már 9 óra. Igen. Hát nem ezt mondom. Úgy megy az idő, mint a muszáj lenne. Igen. Úgy megy az idő, mint a felpörgették volna a földet. Lehet valaki pörgetni itt az űrben a földet, így gyorsabban törögjön. De amúgy ez tényleg ez milyen durva. Fölkelek, azt már délutánban. Így van. És nem csináltam még semmit az délutánban. Így van. Ebbe is kell majd megfrissíteni a folyosóra. Jó, mert akkor... Ki van fogyva. Jó, akkor majd kell venni légfrissítőt. Szerelem! Na! Mit csinálsz, ma rendet raktál már? Persze, csak ettem meg minden. Persze, gondolom jó nagy kuplerát hagytál szokás szerint. Hát már elpakoltam már. Na, kész vagyok, befestettem a hajamat, szerelmem. Jó, van akkor... Annyi, hogy én még itt gyorsan áttörölgetem, utána kivasalnom, aztán gó, kell mennünk boltba, meg bankba. Átutaltad már a pénzt? Még, na.
De miért nem utaltad át rólam? Meg átutalom. Hát most meddig tart? Két másodperc, nem ráért és jobb is. Roland, át kell utalni a pénzbe, a csávó már várja. Jó, légy szíves. Jó. Jó? Konyhában remélem rend van. Ott is rend van. Mindjárt minden... csinálok felmosóvizet. Azt föl is kell mosni. Jó van, csináld a hajodat, szárd. Ne legyen kopleráljon. Simíts ki minden jó. Azt akkor... Na, akkor go, irányuljál, azt öltözzél, szerelmem. Irányuljál már. Öltözzél. Hát nem öltözöl? Hát már hova öltözik? Föl vagyok öltözik. Így mesztelenül jössz. Milyen mesztelenül? Tudod, hány fok van kint? Na voltam, legy a fokban, de hol jársz? Pulcsízik. Hallod, szállj már a földre. Hát itt voltam, fölöltözzel, teket menem. Be voltam a fürdőbe, végigfestettem a hajamostam, nem terált koncentrált. De mondtam, hogy megyek le kenyérére, eszek. Egyszer pulcsiba. De ne egyszer pulcsiba legyél, mínusz 4-5 fokokba. 5 fokok vannak ki hajléktalan kell. Én nekem milyen a szervezetem, nekem nem... Ne, nem ne szórakozzál! Húzzad fölfele a mellényedet! Jó. Tele vagy kabátokkal mindenne, és így fogsz járkálni télen. Majd fölveszem a végül kabátomat. Na, tényleg vonuljál, Roland, légy szíves! Menjél! De menjél! Mi van, Rozálió? Átvetted a Rozinak a stílusát? Valami. Beléd költözött a Rozinak a stílusát? Beléd költözött minnyáj, ezért a... Légy szíves! Roland, nem hiszem el. Komolyan, nem hiszem el. Bolonduljál meg. Na, légy szíves. Öltözzél, menjél. És látod, hogy ott állsz, mint egy gyogyós plusz. Én? Hát te állsz na, jó, ennyi.